Hello, szia! Varga Zoltán vagyok, a Neural Awareness NLP önismereti tréningprogram vezetője. Minden nap ugyanúgy indul. Reggel felkelsz, mosolyogsz, felöltözöl, megiszod a kávédat, bemész a munkahelyedre, felveszed a szerepedet, teljesíted a kötelezettségeidet, mosolyogsz, teljesítesz. Mindenki fent van a színpadon, szerinted, a fények égnek, a díszletek állnak, minden csili-vili, kívül. De aztán kiderül, hogy a színészek nem jönnek fel igazán a színpadra. Nincs senki jelen, és te sem vagy igazán jelen. Kívül minden rendben van, minden teljes, de belül nem vagy jelen. Belül szét vagy esve, töréseid vannak, és a töréseiden időnként még át-átsüt a fény. És ezek a fénytörések éltetnek, amelyek pillanatról pillanatra változnak, napról napra, vagy hétről hétre. Én is éltem így, tudom, hogy milyen ez. A Neural Awareness Training program az pont arra jó, hogy megtanuld ezeket a fénytöréseket erőként használni, hogy ezeket a foszlányokat egybe tud építeni, és egy olyan erős szövedéket tud kiépíteni, ami megtart téged, ami bármikor egy biztos alap lehet, hogy oda visszatérj. Nem azért, hogy új szerepeket építs, hanem azért, hogy jelen légy saját magadban. Megismerd magadat. A régi mintázataidat megtörd, és új mintázatokat tudj kialakítani. Ez nem egy könnyű út, de valódi. 12 hét, 12 alkalom, 3 hónap. És végig kísérlek ezen az utadon. Nem azért, hogy megmondjam, hogy milyen légy, vagy hogy mely szerepek állnak jól neked, hogy mely szerepekben mit kellene csinálnod, hanem azért, hogy megismerd magad, és te magad meg tud engedni magadnak, hogy olyan légy, amilyen lehetsz, amilyen szeretnél lenni, amit élvezel, hogy élvezhessd az életedet. Gyere el a tréningre, ismerd meg magad, tapasztald meg magad, egy segítő közösségben, támogató közösségben leszel. Várunk. Gyere!